reggeli füstjelek. Mások, más ok. Kicsit szeretem ezt a magyar szót, a más szónak a többes számú alakját, hiszen benne van az ok szócska. A másik ember bizony okkal más. Egy különálló világ, egy különálló egyéniség, és én ezt a ma reggeli füstjelünket egy kicsit annak szánom, hogy próbáljuk meg elfogadni egymást különbözőségeink ellenére is. Egy apró kis történetet szeretnék megosztani így, így előjáróban veletek. Fiatalabb koromban, a 20-as éveimben megfordultam sok gyülekezetben, istentiszteleti helyen, keresvén a helyemet és az istenkeresésem helyét is. És amikor az egyik ilyen helyre elvetődtem, akkor a prédikáció után egy felszólítást kaptam, hogy aki gondolja, az jöjjön előre és tegye meg a döntését az Isten mellett. És én olyan idegenszerűen éreztem magamat még ezen a helyen, és nem álltam fel, elmentem aztán másodszorra is alkalomra, harmadszorra is alkalomra, és hát ugye látták rajtam az ott levők, hogy én új ember vagyok ott, és egyre kényelmetlenebbül éreztem magamat, mert nem jött szívből, nem jött belülről az, hogy én most itt felálljak és kimenjek előre, és megtegyem azt, amire valamilyen szinten presszionálva fel is szólítottak. És aztán utána egy kicsit úgy elkoptam, kikoptam arról a helyről, és más úton keresztül találtam meg az Istennel való kapcsolatépítés helyszínét, helyszínének lehetőségét. Hiszen ebben a világban nem várhatjuk el azt az emberi kapcsolatainkban sem, hogy azonnal megtaláljuk a legnagyobb közös osztót, vagy a legkisebb közös többszöröst. Ezeket a mennyben nyilvánvalóan egyértelműen meg fogjuk találni a másik emberben. De ebben a világban, hogy így matekosan fogalmazzak egy kicsit, a legnagyobb közös osztót és a legkisebb közös többszöröst nem fogjuk megtalálni, mert ez az egész világ egy vakvágányon van. És bizony nagyon sokszor, még akarva, akaratlanul is, de elmegyünk egymás mellett és bánthatjuk egymást, még jó szándékkal is. Ezért én úgy látom a Biblia lapjait tanulmányozva, hogy Isten szinte megkér minket arra, hogy szenvedjük el egymást, és próbáljuk meg azt az állapotot, hogy Isten minket tényleg különálló egyéniségeknek, különálló szubjektumoknak teremtett, hogy ezt tartsuk tiszteletben. Hiszen Isten nem bégető biorobotokat, már elnézést a szókapcsolatért teremtett, ez lett volna neki egyébként a legolcsóbb megoldás idézőjelben, és a legkönnyebb út is, hogyha olyan biorobotokat teremt, akik csak és kizárólag őt tudják elfogadni, őt tudják imádni és hozsannázni neki végestelen végig, de Istennek nem volt és nem lesz sohasem szüksége arra, hogy ilyen vélemény nélküli erőszakkal, kierőszakolt hozsannába és tapsolással illessék őt a teremtményei. Istennek nincsen szüksége elvtelen szeretetre, hanem ő csak és kizárólag azt fogadja el, ami belsőnké vált, és ami belsőnkből árad ő hozzá, ő feléje. A mások, azok valóságosan mások, okkal mások. Nem várhatjuk el azt, hogy a mi véleményünket, ami világlátásunkat mindenki visszamondja úgy, ahogy a mi szánk íze van, szánk íze szerint lenne. Hanem igen, vannak ebben finomítások, vannak eltérések, de ezt fogadjuk el a másik ember részéről. Hiszen Isten is elfogad minket az egyéniségünkkel együtt, és küzd értünk, hogy a jót, és kizárólagosan a jót válasszuk, de úgy, hogy az egyéniségünket ne kelljen emiatt összepréselnie. Hiszen van egy ilyen mondás is, hogy ha mindenkinek meg akarsz felelni, főleg egy időben, akkor elveszíted az egyéniségedet. És Jézus Krisztus nem véletlenül mondta azt Máté evangéliumában a századosnak, hogy legyen néked a te hited szerint. Igen,
A hit is lehet különböző spektrumú. Vannak emberek, akiket például az Istennek a szeretete, jósága, fensége például a természeten keresztül képeződik le, a természet megfigyelésén keresztül képeződik le a legjobban. Másoknak a proféciákban látható egyértelmű és tiszta levezethetőség az, ami a legjobban az ő szívüket, lelküket oda teszik az Isten elfogadása mellé. És még sorolhatnék rengeteg más dolgot. Én magam technikai szemléletű ember vagyok, én például csak ámulok és bámulok az összhang és a természettudományok terén azon a rendezettségen, amit látok magam körül, mind a világegyetemben, mind akár csak ezt a földi életet nézve. A mások, azok valóban nem véletlenül mások, okkal mások. És Isten egy nagyon színes egyéniségekkel rendelkező világot akar maga körül, ahol emberek a maguk szabad akaratából, döntéséből akarják a létezést és Istent imádni, és Istennek hálát adni a létezésért. Ezért mi magunk körül sem legyünk olyan véleményvezére, hogy csak és kizárólag az a jó, amit mi mondunk, és amit mi tartunk jónak. Fogadjuk el azt, hogy Isten másokat is teremtett. És majd az örök életben természetesen jó lesz majd, amikor a legnagyobb közös osztók és a legkisebb közös többszörösök találkoznak. Most még egyelőre ezek ilyen hiányos törtek a mi számunkra, de majd Isten mindent egységre fog majd hozni az új földön. Most pedig fogadjuk el egymást, szenvedjük el egymást Pál apostol szavaival élve, mert Isten ezt szeretné, hogy mi fogadjuk el a másik embernek a más részét is. Mert az is az Isten, ő is az Isten teremtménye, okkal másabb. Egymást mi kiegészítjük, és egymást ne leromboljuk. Hát ma reggel ezzel szeretnék jó reggelt kívánni nektek. Becsüljük meg egymást, mert mindannyian mások vagyunk, okkal másabb. Szervusztok!